Az EGRI és a Miskolci futam aszfaltos pályái után az Izeum Rallin végre Murván is megmutathatta teljesítményét a rajtlistán szereplő 58 versenyző. A szombati 4 gyorsasági szakaszból 2-t a Hadik András kertész Krisztián kettős nyert meg, így az első versenynap után összesen 17 másodperces előnnyel az élre álltak, megelőzve a címvédő Herzig Norbert Igor-Baci Gál párost. A harmadik pozícióban Ollé Sándorék tanyáztak. Vasárnap 8 gyorsasági szakasz várt a mezőnyre, Herzig Norberték elkezdték ledolgozni a hátrányukat, és a 9. szakasz után a vezetést is átvették. A Skodával versenyző címvédő szenzációs sorozatot produkálva az összes vasárnapi szakasz győzelmet begyűjtötte, és végül az abszolút értékelésben is az élen végzett. Megint nagyon-nagyon hasznos tapasztalatokkal megyünk el Szombathelyről. Túl azon, hogy nyertünk, nagyon hasznos volt az abroncsokkal, nem csak az is, mondhatom, hogy az ismerkedés, mert az első versenyen volt ezekkel az abroncsokkal most Murván. Nagyon jó volt az összhang az autóban, végig jól választottunk abroncsot. 16 másodperces hátránnyal Hadik Andrásék zártak a második helyen, akiknek a miskolci kiesés után elégtételt jelenthet ez az eredmény. Egész hétvégén úgy gondolom, hogy gyorsan tudtunk közlekedni. A mai napon egy kicsit lemaradtunk, de volt egy aprócska kis műszaki hibánk, amit nem nagyon tudtunk orvosolni, majd ezt megnézzük, hogy mi történhetett az autóval, de alapvetően ez egy jó verseny volt. A harmadik helyre a Mitsubishi Lancerrel végig stabilan versenyző Balogh János Holzer Dániel kettős ért oda. Az abszolút pozíciónk az viszont a kőkemény melónak a idézőjelbe téve az eredménye, úgyhogy azt tudtuk végigcsinálni, hogy hibamentesen közlekedtünk, és nem vállaltunk felesleges kockázatot, tudjuk a határainkat, és gyakorlatilag ez a teljesítmény, ez a mai nap során ide volt elég. Az Izeumrali győztes a 2016-ban Herzig Norbert és Igor-Baci Gál 16 másodperces előnyel sikerült megnyerniük a futamot. A bajnokságban az eddigi 3 futamot megnyerve Herzig Norbert áll az élen. Folytatás 4 hét múlva a Veszprém Rallin.